Na, jó, hogy üttél, papa. Vagyis nem jó, de üttél. Ha szabad kérdeznem, mikor akarsz engem felköszönteni Valentin nap alkalmából, mi? Mi? Valentin nap hína? Ha most kell megtudnom ennyi év után. Csoda, hogy iszok. A Valentin az nem névnap, a Valentin az egy nap. Ma Bálint névnap van, de Valentin nap, érted? Akkor Bálintnak hínok? Ez se jó. Mondjuk a bajszod az megvan hozzá, mama. Nem tudsz felidegesíteni, mert már eleve az vagyok, azt ennél fél már nem tudok idegesedni. A Valentin nap az a szerelmesek napja. Szerezte egyáltalán engem, papa? Ha legusztustalankodjál már. Micsoda? Pedig régen rengetegszer mondtad, hogy szeretsz. Hát tudod, mama, a részeg ember sok hülyeséget mondám. Addig szentelen kezd, papa, mi mennem csaplak, mint kezdővillanyszerelőt a 220. Bezzeg jánkoromba úgy tudtál udarolni, mint kakas a tojónak. Emlékszel egyáltalán a napra, amikor megismerkedtünk? Ha lehet azt elfelejteni, azóta is rémálmaim vannak tőle. Sőt, a nász éjszakánk óta, mióta melláttalak pongyola nélkül, nem hogy rémálmaim vannak, prémálmaim, mama. Micsoda? Okos kocit nekem most közben, meg azért nem mersz fát vágni, mert akkor a tuskó vagy, hogy attól félsz, hogy te hasadnál ketté. Jó, van, te tudod, pedig van itt egy üveg pálinka, azt ezt annak adom, aki felköszönt Valentin nap alkalmából, azt mond nekem egy szép Valentin napi verset. Hú, hát egy üveg pálinka, én nem hogy verset mondok neked, mama, hanem egyenesen táncolok is neked hozzá. No. Valentin napi vers. Kedves mama, vagy inkább maradjunk annyiból, hogy mama. Valentin nap alkalmából azt kívánom te neked, hogy ne nőjön már tovább a termetes nagy fenyőfa az udvaron, hogy ne árnyékoljon be a szépségedet, tudod, mert olyan üde és szép vagy te, mint presszóba a kéthetes isler. Ha meglátlak, azonnal elkap engem a hányinget vegyek fel a tiszteletedre, mama. Ne legyen soha semmi gondod, ne érdekeljen mások, mit szólnak. Hát mert így is, úgy is, olyan az arcod, mint egy vágó súlyú díszes szobornak. Igen. Teljesüljön minden vágyad, én tovább nem kertelek, azt bánom a legjobb, hogy téged meg is. Mármint, hogy nem ismertelek meg hamarabb. Boldog Valentin napot kívánok. Na, milyen volt a vers? Megkapom érte a pálinkát? Hogy milyen volt? Ma úgyis dalos kedvem van, úgyhogy majd dalba mondom el, hogy milyen volt. Azt mondja, hogy befogod a pofád, vagy a lábammal befogjam. Előgyűd belőlem az agresszív hajlam. Mamuszom leveszem, és úgy rúglak állon, hogy a tyúk szemem majd ott pislog a szádon. Mert ne nézzél már, meg ne is bámuljál, ha jót akarsz, ne is pislogjál. Százszor mondtam, ne dúmálj, hányszor mondjam, ne dúmálj. Vagy magad húzd meg, vagy elhúzzál, ma azol, balszol ki a disznónál. Tőle kérjél vacsorát, a pálinkának megint csépápát. Na, azt én most megiszom ezt az üveg pálinkát, azt tudja, hogy boldog Valentin napom lesz. Te meg takarodj oda, hogy eddig voltál fenn a mocskos pofádat, te!